Ha valaki nagyon vágyakozik valami után, ami sokba kerül, akkor hitelt vesz föl igen gyakran, és bizony nagyon nagy bajba tud kerülni. Így járt ezzel Anna is. Ő állami gondozásban nőtt fel, az otthonteremtési támogatásából vásárolt magának egy kicsi lakást, ami felújításra szorult. Ahhoz, hogy ezt meg tudja tenni, hitelt vett föl. Nem is volt ezzel semmi baj egészen addig, amíg el nem veszítette a munkáját, és néhány hónapig nem tudott dolgozni. Olyan helyzetbe került, hogy egyszerűen nem tudta fizetni a hitelét. Sokszorosára nőtt a tartozása. Az adósságrendezési projektünk ilyen helyzetekben tud segíteni, ahol szakemberek segítenek a fiataloknak abban, hogy megtalálják a megfelelő utat a visszafizetéshez. Anna az elmúlt hónapban az utolsó részletet is kifizette, és most már semmi nem terheli az ő fizetését. Ahhoz, hogy más családokat is ki tudjuk hozni ebből az adósságcsatából, amiben bekerültek, sokat segíthettek nekünk azzal, hogyha felajánljátok számunkra adótok 1%-át. Köszönjük, ha segítetek!